Sziasztok, én Attila vagyok, és ez itt egy mesteremcés kreatív Pokémon Event 1. Csak nagyon sokat shifteltem. Akkor térünk is vissza, és berendezzük a házat, amit építettem. Na. Kezdjük. Alapfel, kombó. Van ugye eventen, lejárt eventeken. Nekem ilyen, hát úgymond építmények, ilyen szebb. Nem ilyen kicsi. Mit rakjunk még? Ágy. Na. Cuccokat. Akkor rakjuk ide. Ide. Így. És akkor most majd nem tudom. Majd akkor nem tudom mit csináljunk. Megpróbálom berendezni valamennyire. Ugye nekem újra beindul a csatorna. Köszönöm, így. Szép dat. Erre lehet rak. Töké! Fasz a gyerekek. Ne. Csináljuk a konyhát. Majd várhattok. Hogy ne nevessetek! Sims 3 videókat. Igen, tudom, nem vagyok én Sims-es. Nem tudjátok, hogy Sims-es vagyok, hogy most én szoktam vele játszani, de folytatunk egy karakteremet, és nem tudom. Valamit játszunk. Na, és akkor, hát, igen, újra beindultam. Megmutatom, hogy én mit szoktam művelni, mik szerveren. Ugye Legendary lesz sok videó. Mesteremcén nem ajánlom, hogy olyan sok Kutusz, amely Kodati vagy Kodati 2006 névvel találtok meg fent a szerveren. és mikor min vagyok? Ha a Legendarin kerestek, akkor Attila Jolo 08-al vagyok fent. Ha keresnétek, ugye beindult a biznisz. Na most hirdetünk egy kicsit. Így milyen jó kardem van. Keserves volt ide. Bocsánat a mikrofon pocogtatásért. Vannak nekem ilyeneim. Trókoljunk egy kicsit mindenki. Warp.
Kis gróf. Ide a warpra ne gyertek, please, mert itt meghaltok. És én megkapom az értékes cuccaitokat. Várjál. Én már nem lesz kinyitni. What the fuck? Na gyerekek! Vagy most... hát mindjárt... Per home. Kívülről megmutatom a tekem. Így néz ki. Van itt minden építve, gyerekek. El se hittétek volna, amikor én ezt a Good Like-es benetet elkezdtem volna, hogy mik voltak itt. Megmutatom a felső házat. Itt van sok dia. Nem látos, hogy már ezt a házat ugye meguntam. Nagyon... Tudsz! Tekvasot nem lehet kinyitni. És akkor így hordom át a cuccokat az új házba, és kész. Én Attila voltam. Sziasztok! Bú! Mikrofon pecogtatás volt. De álljam! Le gyerekek! Nem akar leállni a Bandicam! Köszönöm! Igen?